Na itt a második részben lényegében a telefonra fogunk magára koncentrálni. Egy rövid útmutatót fogok adni. A telefonhoz. És nagyjából annyit. Hogy mik az előnyei, mik a hátrányai igazából ennek a nyújtott képernyőnek. Hát azt mondom, hogy mindenképpen előny nekem, hogy több ikon fér el. Tehát most nem 4 sor ikon van, nem 16, hanem összesen 20 ikont lehet látni egy ilyen kis lapon, és nagyobbak a mappák is ezáltal. Például itt van egy mappa, ez jóval nagyobb, kaptam egy SMS-t. Ez egy előny mindenképpen, és szerintem a legtöbb program, ami ezt ki is használja, például a Safari, annál sokkal jobb, hogy jóval nagyobb részt látunk be magából a képernyőből, magából az oldalból. Viszont lényeges hátrány szerintem az, hogy egy jó pár program nincsen még frissítve. Ilyen például ez a Wall of Sound nevű program, amit láthatjuk, hogy a régi méretarány maradt meg, és itt fölül és alul le van belevágva, körülbelül másfél centi, talán két centi. Inkább másfél, igen, lehetséges. Tehát például ez a program, véletlen nyomtam meg. De jó pár program, mint például Epicurious, azt sem frissít. Akkor Google Earth, azt sem frissít. Azt sem frissít. Akkor például a Subway Surf, az már biztos nem. Hát akkor eddig jó. Most mi van itt? Egyik se frissít. Elment neked anyuk ura szentségét. Na végre egy program, ami kihasználja a 16:9-es képernyőt. Puff. Az iPhone 5 újdonsága még igazából az, hogy vele érkezik az iOS 6 operációs rendszer is, amit persze le lehet tölteni régebbi telefonokra is, iPhone 3GS-re, 4-re, 4S-re is. A 3G tulajok pedig megszokták. Maga az iPhone 5 jobb kamerával rendelkezik, úgynevezett zafír kristály lencséket használnak hozzá, valószínűleg ez eleve magyarul is, és ezáltal tisztábbak a képek, és jobbak a fényviszonyok is, és jobb a fénye egy képnek. Egyébként ma van Halloween. Ami újdonság még igazából az talán az, hogy gyorsabb a telefon, érezhetően gyorsabb, mondjuk egy oldal betöltésénél is, vagy éppen lapozgatásnál is teljesen tökéletes, akadásmentes, tökéletes. Tökéletes. Amit még nem mondtam esetleg, az a 4-eshez képest egy össze is hasonlítva, csak nem tudjuk most megmutatni, mivel éppen azzal kamerázunk. Tehát a képernyőnek a kontrasztja sokkal jobb. Tehát lehet látni itt valóban a fekete, itt a Facebooknak az ikonján az tényleg fekete, míg azért a 4-esnél az inkább szürkébe járt, mint feketébe. Valamint a telefon támogatja a 4G-t is, hát ezt igazán Magyarországon nem lehet még kihasználni, legalábbis tudtommal a T-Mobilnak van 4G hálózata, de azt alapcsomagban nem lehet használni, például nekem se. Akkor azt mondja. Köszönöm a torkomat. Lényegében ennyi lenne a rövid bemutatója. Az iOS 6-nak az újdonságait meg nézzétek meg az apple.com oldalon. Viszontlátásra, sziasztok, hello!